Sziasztok! Én Szabi vagyok, és köszöntelek titeket a legújabbik videómban. Ebben a videóban egy újabb kést fogok nektek bemutatni. Előre is elnézést kérek, hogyha kicsit fáradt az arcom, de még kora reggel van, hiszen ilyenkor van olyan idő, amit el tudok viselni. Hosszú nadrágban, fekete pólóba és sapkában. A mai kés az szintén egy katonai kés lesz, viszont egy különlegességet hoztam nektek. Ezzel a késsel már hónapokkal ezelőtt is találkoztam, amikor Zana Zoli barátomnál jártam, és nagyon ajánlotta nekem ezt a kést, hogy ő is mennyire szereti, hogy nagyon kelendő a boltjánál, és hogy sokan vásárolják. Az igazat megvalva, akkor még egyáltalán nem tetszett nekem ez a kés, se formára, se hosszra, se kialakításra, ezért átsiklottam fölötte, és mondtam, hogy köszönöm szépen, inkább ez a kés, ez nekem nem kell, és vásárolok másikat. Viszont most egy-másfél hete megint görgettem az Instagramot, az Zolinak az oldalát, és megtaláltam ezt a kést, és be kell, hogy valljam, amennyire az elején nem tetszett, most annyira megtetszett nekem ez a kés, szóval írtam is a Zolinak, és itt is van a következő szereplője a videónknak. Azért is mondtam, hogy ez a kés ez egy nagyon híres és egy nagyon különleges kés, mert egy borzasztóan nagy történelmi háttérrel rendelkezik. Ugye ez egy Glock 78-as kés, és mára már ezt a nevet, hogy Glock, ezt a fegyveriparban, a késiparban már rengetegen világszerte ismerik, de talán szerintem mindenki videójátékokban, filmekben, kvízekben, mindenhol megtalálható ez a Glock név, mert annyira híres lett. A Glocknak a feltalálója, vagy kitalálója, vagy megteremtője az egy Gaston Glock nevezetű úriember, aki egy ausztriai lakos, ugye Ausztria itt van a szomszédban, szóval nem is olyan távoli. Ő 1929-ben született, és azóta is él, hála Istennek ez az úriember, és ma 92 éves, nem mint a mai napon, hanem manapság, szóval ebben az évben, 2021-ben 92 éves. Gaston Glock, mikor elkezdte megalapítani, vagy kitalálni ezt a céget, akkor még nagyon semmilyen sejtelme, semmilyen fogalma nem volt a fegyverek felől, hiszen ezelőtt ő biznisz emberként és szerelőként dolgozott. A Glock az 1982-ben jött létre, és akkor legeleinte még csak fegyverekkel, kézi fegyverekkel, pisztolyokkal foglalkoztak. Glock 17-es, Glock 18-as, Glock 27-essel, amiket mai napig is az osztrák hadseregben megtalálhatunk, és ott rendszeresítették, mert annyira egy jól bevált pisztoly, de mára, ahogy említettem, ez a cég, ezek a fegyverek világhírűek, és szerte a világon rengeteg helyen van rendszeresítve, rengeteg helyen kaphatóak, és rengetegen használják is ezeket. Na de akkor térjünk is vissza kicsit a késekhez. A Glockból 2 darab féle létezik, a Glock 78-as, amit én a kezemben tartok, és a Glock 87-es. A Glock 78-as és a 87-es is megtalálható rengetegféle színben, olivazöldben, tonszínűben, az ugye az ilyen homokszínű, feketében, és még azt hiszem szürkében, talán ez a 4-5 szín van belőle, és ugye még maga a fekete, ami nálam is van. Kétféle, vagy egyféle dolog különbözteti meg a kétféle kést, a 78-et és a 81-et, az, hogy a 78-nak a hátulja az nem fogazott, nem recézett, míg a 81-nek itt végig a gerinc, vagy a penge hát, az végig van fogazva, olyan, mint ilyen fűrész jellege van. Ettől a kés se jobb, se rosszabb nem lesz. Nekem annyira nem tetszett ez a fogazott megoldás a késnek. Véleményem szerint, ahogy már korábban is elmondtam, én semmilyen funkciót nem látom ennek a precízet fogazott megoldásnak a késeknél. Talán ezért is nem tetszett még a legelején, mert amikor Zoli mutatta, akkor egy ilyen fogazott típust mutatott nekem. Mint már említettem, rengeteg helyen van használatban az a kés, katonaságnál, rendészetnél, kiképzéseknél rengeteg országban van jelen ez a kés és a pisztoly is. Ha megengeditek, most egy kicsit csalnék, mert nem szeretném az összes országot fejből felmondani, véletlenül se hagyjak ki egyet, hogy hol van ez a kés általánosítva és használva, milyen országokban. Ausztriában, Dániában, Németországban, Indiában, Luxemburgban, Lengyelországban, Dél-Koreában, Tajvanban és Malajziában van ez a kés használva a katonaságnál, a rendészetnél, a különleges egységeknél.
És hogy ez minek is köszönhető ez, hogy ennyire híres lett ez a kés? Alapvetően, ugye amit már megadtak maguk a pisztolyok, azt a hírnevet vitték tovább ezekben a késekben, azt a megbízhatóságot, azt a könnyen kezelhetőséget, és azt a funkcióját, hogy bármire is szeretnénk használni, be fogja tudni tölteni ezt a szerepet. Ez alatt a szerep betöltés alatt azt értem, amit már az SRK-s videómban is elmondtam, ugye az előző videómban, nézzétek meg, hogy ez egy katonai kés. Ezt egy darab célra találták ki, mégpedig az ölésre. Természetesen a vadonban, a természetben, hogyha a katona ott van, akkor ütőfázni is tud vele, fát faragni is tud vele, amit csak szeretne, de alapvetően ezt ölésre találták ki. Ahogy már említettem, ebből a késből többféle szín is megtalálható, például ez a tan homokszín, vagy az olivazöld szín, a szürke szín, és ugye ez a fekete szín is. Ez alapvetően csak a toknak a színét és a markolatnak a színét befolyásolja. A késnek a teljes hossza az 290 mm. A pengének a hossza az 165 mm, a pengének a vastagsága az 5 mm, a pengének az anyaga az 10-50-es szénacélból készült, a markolata az egy TPM markolat, ugye ez a termoplasztikus etomériának nevezett gumis, műanyagos ötvözet, ha lehet így mondani, és a késnek a teljes súlya az 205 g. A tok egy borzasztóan egyszerű műanyag tok, így kézbefogva nagyon gagyinak is tűnhet, de igazából ugye nincs nagy funkciója, hiszen a kés nem fog kiesni belőle, a tokkal úgyse fogunk küzdeni a természetben, de igazából egy ilyen kopogós műanyag megoldást kapott. A kést, amint belehelyezzük a tokba, ez a kis kallantyú, ez be fog ide a Glock markolatához ugrani, ebbe a kis mélyedésbe, és ez nem fogja megengedni, hogy a tokból kiessen a kés. Nagyon szorosan, nagyon jól tartja. A hátulján található egy övklip, vagy egy övre bújtatható, nagyon könnyen rá tudjuk tenni az övünkre, szóval nem kell szenvedni azzal, hogy belefűzzük az övünket minden levételnél, minden kivételnél, hanem csak oldalról szimplán rácsatoljuk az övünkre, és már vihetjük is. Van egy másik dolog, amit elfelejtettem a késsel és a tokkal kapcsolatosan mondani. Ugye alapvetően, ahogy ki tudjuk oldani ezt a megoldást, annyit kell tennünk, hogy ezt a kis pöcköt itt fölemeljük, és ugye ebből a lukból ez ki is fog oldódni. Mivel a kés mindkét oldalán található, úgymond ez a bemenet, vagy ez a luk, ezért bármilyen oldalt be tudjuk tenni a tokba. Nincsen rossz megoldása, nincs egy menete, amiben be kéne tennünk a tokba, hiszen jobbra, balra be tudjuk tenni, és bármilyen formátumot tudjuk hordani. Az én véleményem az, hogy ez a kés azért tehetett ekkora hírnévre szert, mert borzasztóan jó alapanyagból, nagyon magas szintű alapanyagokból készült, mint a tok, mint a markolat, mint az acél. 1050-es szénacélból készült, ami igazából egy pofon egyszerű acél, semmi érdekessége nincsen, és pont ez az, ami miatt ez a kés ez egy brutálisan jó pengeanyagot kapott, hiszen strapabíró, mégis mellette rugalmas, könnyű szúrni, vágni vele. És egy másik nagyon nagy előnye, ami engem is meglepett, hogy igazából attól függetlenül, hogy fogazott vagy fogazatlan hátuljú kést veszünk, az ára azt hiszem maximum 15 000 forint. Azért, hogyha belegondolunk, hogy egy katonaságot, egy rendőrséget, egy állományt, több ezer főt kell ellátnunk egy ilyen késsel, azért nem mindegy, hogy egy 30 000 forintos kést gyártunk le, persze, mint a közembernek ennyire adjuk el, vagy ezt a kést meg tudják, vagy le tudják gyártani körülbelül olyan 5000 forintból, és ezt eladni a hadseregnek, nem tudom, nem akarok hülyeséget mondani, még 10 000 forintért, de talán még ennyiért sem. Azért ezzel sokkal jobban tud járni maga az állam, maga a hadsereg, hogyha egy ilyen borzasztóan jó minőségű kést tud eladni nekik ilyen olcsó áron. Még egy kis kiugró, mielőtt elkezdem a kést tesztelni. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki megnézte az előző videómat, kommentelt, lájkot dobott, vagy rám írt Messengeren, Facebookon a komment szekcióban. Arányaiban eddig ez lett a legnézettebb videóm. Facebookon rengeteg kommentet, rengeteg tanácsot kaptam,
A komment szekcióban is rengeteg kommentet kaptam, nagyon sok lájkot, nagyon sok megtekintést, nagyon sok embernek tetszett, és ez nekem nagyon-nagyon-nagyon jól esik. Szóval köszönöm szépen, ha csak lájkoltad, ha csak megnézted, vagy diszlájkoltad, feliratkoztál, akkor viszont nagyon hálás vagyok neked. Na de akkor lássuk is a kést. Mai videóban alapvetően 4 darab tesztet fogok elvégezni. Ez 2 darab flakonos tesztet fog magában tartalmazni, egy szúrás és egy vágási tesztet, utána egy kartonlapon egy metszési tesztet, egy döfés tesztet, a jól megszokott kartonos megoldáson, és különféle köteleknek, spanifereknek az átvágását fogja tartalmazni ez a videó. Először köteleknek és a spanifereknek az átvágását fogom bemutatni nektek. Erről a kötélről már beszéltem nektek egy előző videóban, ugye ezt egy katona ismerősömtől kaptam, és ott van rendszeresítve, nem tudom, különböző kamionoknak, traktoroknak, tankoknak a lefogatására. Hát ahogy láthatjátok, a kés könnyedén át tudta vágni az összes kötelet, az összes spanifert, szóval ez a teszt is pipa. Vágási tesztet követően most fogok egy döfési tesztet elvégezni. Ezen a 8 darab kartonpapíron, ami így össze van szikszalagozva. Igazából még egyik késem se tudta ezt a tesztet teljes mértékben megcsinálni, úgymond, hiszen már pár katonai késsel ezt leteszteltem, vagy pár Bushcraft Survivor, ki hogyan hívja, milyen késekkel leteszteltem, és eddig egyik sem tudta az összes kartonpapírt átszúrni, de láthatjátok, hogy ott van egy hegynyom, és ott van a másik hegynek a nyoma. Ebben a tesztben ezt a kartonpapírt próbálom meg teljes mértékben átvágni. Ahogy láthatjátok, az első vágás majdnem teljes mértékben átvágta, és most lássunk egy vágást felülről alulra. Hát, ahogy láthatjátok, azért ez is majdnem idáig, eddig a vágásig elment. És hát el is érkeztünk volna az utolsó teszteléshez. Ezen a flakonon most egy vágást fogok végrehajtani, és a másik flakonon pedig egy döfést. Nem szeretnék csúnya szavakat használni, de azt a kurva. Soha, de soha az életemben nem éreztem még ilyen könnyűséget, ilyen folyékonyságot, ilyen tiszta vágást még soha életemben nem ejtettem, de szerintem az én csatornámon még nem is láthattatok, sőt biztos, hogy nem láthattatok ilyet. Amint megfogtam a kést, láthatjátok, hogy milyen szépen végigvágta az egészet, teljesen a végéig, és szerintem, hogyha mellé tettem volna még 2, de talán megkockáztatom 3 flakont is, ilyen könnyedén vágott volna át. Igen, ez brutálisan éles ez a kés. Ezután a gyönyörű vágás után most nézzük a döféseket. Hát igazából el is érkeztünk volna a videó végéhez. Nem is tudom, mit mondjak erről a késről. Ahogy láthattátok, az összes vágás és szúrás tesztet 100%-ban, inkább mondanám 101%-ban teljesítette. Nem tudom, hogy ütőfázásnál, tollaságfaragásnál,
lukfúrásnál, ilyen különböző erdei survival szituációkban hogyan teljesítene, de mivel egy olyan acélból készült, amiket például a Condor gyártó is használ, ami viszont kifejezetten bushcraft késeket gyárt és készít, ezért nem hinném, hogy ezen a téren is baj lenne. Alapvetően ez a koncepció, ez a kinézet, ez a tervezet nem arra van kitalálva, hogy most valaki elkezdjen ütőfázni ezzel. Ezt, ahogy már elmondtam, ez harcászati dolgokra van kitalálva, gyilkolásra, önvédelemre van kitalálva. Ahogy az összes többi kést, ezt sem hordhatjuk a mi országunkban, amit Magyarországban nevezünk, szóval ne tegyétek, mert el fogják venni tőletek, és ezután rosszabb következmények is történhetnek, hogyha a rendőr megtalálja nálatok, és alapvetően egy nagyon-nagyon veszélyes eszköz a társadalomra és saját magatokra is, ha nem tudjátok megfelelően használni. Egy szó mint száz, szerintem ez a kés 100%-ban, ahogy mondtam, inkább 101%-ban megérdemli és elismeri azt a nevet, amit kapott, azt a hírnevet. Én megértem, hogy miért használják ennyi országban, ennyi különleges egységnél, katonaságnál, rendőrségnél, mert egy borzasztóan jó kés. Amilyen egyszerű acélból készült, annyira strapabíró, annyira könnyen fenhető, élezhető, annyira könnyen cipelhető magunkon, kényelmes, könnyű, de mégis jól használható kés, mind fordított fogásba, mint szimpla, egyszerű fogásba. Nagyon könnyű szúrni, vágni vele, hasítani, döfni vele. Egy borzasztóan jó kés. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, ha nem tetszett a videó, nyugodtan diszlájkoljátok. Ha nagyon tetszenek a videóim, vagy ha csak egy kicsit is tetszenek a videóim, iratkozzatok föl, nagyon hálás lennék érte. Ha nem, akkor csak nézzétek a videóimat. A következő videóban találkozunk, én Szabi voltam, sziasztok!